Rendőri bántalmazások Magyarországon. Minek kellene változnia? A rendőr nem alkalmazhat indokolatlan erőszakot az állampolgárokkal szemben. Ha ez mégis megtörténik, az bűncselekmény. Bűncselekmény, ha például megrúg vagy megüt valakit a rendőr a fogdán vagy a kihallgatás alatt. Ugyanígy bűncselekmény, ha a rendőrök azzal fenyegetnek valakit, hogy megverik vagy letartóztatják, ha nem ismeri be a bűncselekmény elkövetését, vagy ha nem tesz valaki másra terhelő vallomást. Ez a kényszervallatás. Magyarországon azonban sokszor nem lesz következménye annak, ha a rendőr valakit megvert vagy vallomásra kényszerített. Nem büntetik meg a rendőröket. Sokan félnek feljelentést tenni, ha a rendőr megütötte őket, és a feljelentéseknek sokszor nem lesz eredménye, vagyis nagyon hamar véget ér az eljárás, mert az ügyészség úgy látja, hogy nincs elég bizonyíték a bántalmazásra. Nagyon kevés ilyen ügy jut el a bíróságra, és ha el is ítélik a rendőröket, sokszor csak pénzbüntetést kapnak. Azt gondolod, hogy téged ez nem érint? Csak azt bánthatják, aki megszegte a szabályokat, aki bűnt követett el? De a rendőr senkit nem bánthat. És nem is csak a bűncselekmények elkövetői lesznek rendőri erőszak áldozatai. Az ügyek azt mutatják, hogy rendőri bántalmazás áldozata lehet bárki. Áldozattá válhat a tanú és a büntetőeljárás gyanúsítottja, függetlenül attól, hogy később esetleg kiderül, hogy nem is ő követte el a bűncselekményt, ami miatt kihallgatják. Áldozattá válhat, akit igazoltatnak az utcán, vagy akivel szemben a rendőr intézkedik egy közlekedési szabálysértés miatt. Áldozattá válhatsz te is. Mindannyiunk számára fontos, hogy egy olyan országban éljünk, ahol az állampolgárok bízhatnak abban, hogy a rendőrök jogszerűen járnak majd el az ügyükben, és ha egy rendőr megszegi a törvényt, akkor annak következménye lesz. Ugyanúgy, ahogy minket is megbüntetnek, ha nem tartjuk be a szabályokat. A Magyar Helsinki Bizottságban egy ilyen országért dolgozunk. Az elmúlt évtizedek során rengeteg olyan ügyfelünk volt, akit a rendőrök bántalmaztak. Sok esetben az Emberi Jogok Európai Bíróságáig, a Strasbourgi Bíróságig kellett vinnünk az ügyüket, hogy igazságot szolgáltassanak nekik, mert a magyar hatóságok ezt nem tették meg. Az ő ügyeik és a kutatásaink alapján azt látjuk, hogy a rendőri bántalmazások jelentős része megelőzhető lenne, és a kivizsgálásuk is eredményesebb lehetne, ha változnának a jogszabályok és a rendőrség gyakorlata. Az egyik probléma, amit meg kellene oldani, hogy a rendőrök intézkedéseit nagyon kevés esetben rögzítik videón, pedig a videófelvételek nem csak a nyomozást könnyítenék meg, de meg is előzhetnék, hogy bárki erőszakosan viselkedjen. Kevés rendőrautóban van működő kamera, a testkamerák száma is nagyon alacsony, és sok előállító egységben sem készül videófelvétel az ott történtekről. Ráadásul nem kötelező hangfelvételen vagy videófelvételen rögzíteni minden kihallgatást. A rendőrök általában jelen vannak az általuk fogva tartottak orvosi vizsgálatán. Ezen is változtatni kellene, hiszen kevesen merik megmondani az orvosnak, hogy megverték őket, ha ott áll mellettük az, aki ezt tette. Szintén probléma, hogy a rendőrségi fogdán lévő gyanúsítottaknak nincs joguk ahhoz, hogy ne a rendőrség által alkalmazott orvos vizsgálja meg őket, hanem egy független orvos. Az orvosok emellett nem készítenek automatikusan fényképet a sérülésekről, így később a bíróság csak írásos dokumentumok alapján fog tudni dönteni arról, hogy valóban történt-e bántalmazás. Másképp is védeni kellene azokat, akik azt panaszolják, hogy a rendőrök bántalmazták őket. Például minden esetben át kellene szállítani őket egy másik rendőrségi fogdára onnan, ahol a bántalmazás történt. Javítani kellene a nyomozásokon is. Az Emberi Jogok Európai Bíróságának ítéleteiből is látszik, hogy a magyar ügyészség sokszor nem vizsgálja ki a rendőri bántalmazásos ügyeket. Nem elég alapos a nyomozás. Így például előfordul, hogy nem hallgatják ki a gyanúsított rendőröket vagy a tanúkat. De az is visszatérő kritika volt az ítéletekben, hogy az ügyészség nem tett meg mindent azért, hogy kiderítse, mi is történt valójában, és hogy például miért ellentétes a rendőrök vallomása és az orvosi látlelet. Ma Magyarországon a bántalmazást elkövető rendőrök nem csak enyhe büntetést kapnak, de bizonyos esetekben akár folytathatják is rendőrként a munkájukat, ha azt a belügyminiszter engedélyezi. Ezen is változtatni kellene, hogy ne tűnhessen úgy, hogy nincs következménye a rendőri erőszaknak. Fontos azon is elgondolkodni, hogy mi vezet a rendőri bántalmazáshoz. Nem jó például, hogy a rendőrségen sokan rövid idő után felmondanak és gyorsan cserélődnek a munkatársak. Sok a túlóra, és a képzésben is vannak hiányosságok. Ezek mind hozzájárulhatnak a rendőrökre nehezedő nyomáshoz, és így növelhetik a bántalmazás esélyét. A rendőri bántalmazásoknak nem kell büntetlenül maradniuk. Támogass minket, hogy minél több embernek segíthessünk érvényesíteni a jogait. Ha rendőri bántalmazás vagy kényszervallatás áldozata voltál, fordulj ingyenes jogi segítségért emberi jogi tanácsadó irodánkhoz.